Ti meddig mennétek el egy férfiért? Mert én óvodában majdnem kopasz lettem egy fiúért. Én kislányként még szó szerint bármire képes lettem volna. Főleg szerelmes lettem az egyik kisfiúba, de ő igazániból rám se hederített, és mindig a fiúkkal lógott, nyilvánvalóan. De ez engem annyira zavart, hogy miért csak a fiúkkal tölt időt, és velem nem. Úgyhogy tudtam, hogy valahogy fel kell magamra hívnom a figyelmem, és hát be kell épülnöm a fiú társaságba valahogy. És hosszas gondolkodás után arra a következtetésre jutottam, hogyha nekem is olyan rövid lenne a hajam, mint a fiúké, akkor talán befogadna, és akkor játszhatnék velük. Úgyhogy amint hazaértem, egyből tálaltam is anyának az ötletemet, hogy leszeretném vágatni a hajam idáig. És tekintettel arra, hogy egy derékig érő, gyönyörű, hosszú hajam volt, anyukám, hála Istennek, mondta egyből, hogy nem. Tehát, hogy erről szó se lehet. De az igazság az, hogy én olyan gyerek voltam, akinek ha azt mondták, hogy nem, akkor úgy voltam vele, hogy jó, akkor megcsinálom magam. Ez a hátránya annak, ha egy önálló gyereked van. Szóval egyik nap föllopakodtam a papám szobájába, ott találtam egy kis ollót, bebújtam az asztala alá, mert ott aztán senki nem fog észrevenni. És elkezdtem. Innen kezdtem, megfogtam a kis hajtincsemet, és elkezdtem levágni. Hál' Istennek anyukám időben rajta kapott, úgyhogy csak egy aprócska kopasz folt lett a fejemen. A vicc az, hogy ez nem az első, és nem az utolsó önálló hajvágásos küldetésem volt sajnos, de az biztos, hogy az indok az itt volt a legviccesebb. Nem tudom, mit gondoltam, hogy ha másnap szinte kopaszon bemegyek az oviba, akkor majd biztos azt mondja a kisfiú, hogy Noémi, mit csináltál a hajaddal? Gyere, játsz velünk! Nevetséges. Amúgy lehet, hogy szakmát tévesztettem, és fodrásznak kellett volna mennem, mert általánosban meg volt olyan, hogy a padtársam hajába vágtam vele. Nem tudom, hogy miért, mielőtt megkérdeznétek. Hát vicces teremtmények a gyerekek, az már egyszer biztos. Szerintem, ha a lányom ilyet csinálna a gyönyörű, hosszú hajával, én azonnal agyérgörcsöt kapnék. Ha nektek is van hasonló kis humoros történetetek, akkor írjátok le a kommentbe, hogy nevessek jókat. Na puszi!